A mai előadás, amit még nem tudtál, a szelektív hulladékgyűjtésről címet viseli, mert minden otthon kezdődik. Sziasztok, Zsolnai Bianca vagyok, környezetvédelmi koordinátor, természetbarát és a minimalista irányzat egyik híve. Lényegében már 3 éve vagyok ezen a területen, de már iskoláskorom óta tudom, hogy számomra nincs lenyűgözőbb a környezetnél, az emberi biológiánál, és úgy gondoltam, hogy minél többet szeretnék erről tudni, hogy a tudásomat elmélyíthessem, de sajnos azzal kellett szembesülnöm, hogy az általam vélt oly gyönyörű világot egyre inkább pusztítjuk. Ezért úgy gondoltam, hogy fel kell hívni arra a figyelmet, hogy a környezetvédelem az igazából csak az embereken múlik. Ennek a legelső alappillére szerintem a szelektív hulladékgyűjtés. Ezért erről fogok most első körben beszélni. Hiszen a rohanó világban nagyon sokszor úgy gondoljuk, hogy nincs időnk a szelektív hulladékgyűjtésre, hiszen nem tudjuk azt, hogy az adott hulladék, amit éppen a kezünkben tartunk, vagy amit a boltokból hazaviszünk, egy-egy csomagolóanyag, hogy azt melyik hulladékgyűjtőbe dobjuk ki, vagy éppen hogyan is tegyük azt. Ezért 3 nagy részre bontottam ezt az adott témakört: a szelektív hulladékgyűjtés története, célja, illetve a megvalósítása. Első körben beszéljünk arról, hogy mi az a hulladék. Bármennyire meglepő, a hulladék nem emberi találmány, hiszen a természetben minden hulladékkal működik, ugyanakkor minden hulladék hasznosításra kerül. Ilyenek az állati tetemek, azok ürüléke, illetve a falevelek, vagy maga az elszáradt növény is. Csak ezt a természet újrahasznosítja. Az ember által az utóbbi 1-200 évben alkalmazott gazdasági folyamatok mind lineárisak. Azaz, van a kitermelés, a gyártás, a fogyasztás, és utána jön a hulladékkezelés. Azonban ezt a természet egy körforgás alapján megoldja. A hulladék jelen definíciója szerint azok a tárgyak, amelyektől az emberek a mindennapi életük során megválnak, vagy megválni kötelesek. Azonban az osztrák közoktatásban a hulladéknak új definícióját találták ki, mégpedig, hogy a hulladék rosszul hasznosított alapanyag, illetve nyersanyag. Lényegében az újrahasznosításnak ez lenne a fő célja, hogy a hulladékot újrahasznosítják, és ne hulladékként, melléktermékként azonosítják azt, hanem nyersanyagként, ezáltal létrehozva a természet által is egy körforgást. A hulladék szelektálás az egyenlő a hulladék válogatásával. Nem új keletű dolog, ugyanis az 1820-as években Londonban már a lakosság által termelt hulladék szinte 100%-át begyűjtötték, utána pedig a telephelyeken rostálás, szitálás során újrahasznosították és kiválogatták azt. A fő termék ekkor a háztartásokban a kőszén hamuja volt, amit fűtésre használtak. Ezeket begyűjtve briketteket alkottak, és ismételten felhasználták fűtőanyagként. Több mint 70 év telt el, utána pedig 1898-ban New Yorkban megépítették az első újrahasznosítást szolgáló hulladékválogató üzemet. Nagyon látszik, hogy a hulladék újrahasznosítás és a hulladék szelektálás szinte kéz a kézben jár, hiszen a hulladék újrahasznosítása nem történhet meg a hulladék válogatása nélkül. Viszont ha nincsen hulladékszelektálás, nincsen válogatás sem, illetve fordítva sem. Érdekes tény, hogy 1800-as években az USA-ban az utcákon a malacokat hagyták járni-kelni, hiszen az ott lévő hulladékokat megették. Ugyanezen elv alapján 1834-ben Nyugat-Virginiában törvény védte a vadászattól a keselyüket, hiszen azok dögevők, illetve az emberek által termelt hulladékot ők is megették. Az más kérdés, hogy mennyire etikus az e fajta hozzáállása az ember által termelt szemét természetbe juttatása, és annak szintén újbóli kihasználása véget.
Magyarországi viszonylatban 1990-ben Budapesten megpróbálkoztak a szelektív hulladékgyűjtéssel, és ezzel kapcsolatban itt látszik azok a tévhitek, amik akkor elterjedtek. Ugyanis akkoriban hamarabb kitették a szelektív hulladékgyűjtő kukákat, mint sem, hogy az elszállításuk megtörténhetett volna, vagy olyan céget találtak volna, akik ezt nyersanyagként kezelik. Ugyanis a lakosság által kiválogatott hulladékokat egy kukába, illetve egy kukás autóba öntötték és vitték el a telephelyre, hiszen akkor még nem voltak megoldottak ezek az elszállítások. 95-ben környezetvédelmi jogszabályt hoztak létre, ami a környezetvédelmének általános szabályairól szólt. Mindezek után 2010-ben történt a vörösiszap katasztrófa. A tinföldgyártás során bauxitot bányásznak. Magyarországon bauxit bányából elég sok van, ez a nyersanyag szinte mindenhol rendelkezésünkre áll. A bauxit főzése során nátriumhidroxidot adnak hozzá, és ebből keletkezik a tinföld. A tinföldből kohászat során alumíniumot gyártanak. A nátriumhidroxid a folyamat során a fém kicsapatásához szükséges. Ezt az anyagot többnyire visszaforgatják már az ipari folyamatba, de egy ponton túl már nem éri meg, túl drága nekik, és így nem szedik ki a vörösiszapból, hanem azzal együtt megy a tárolóba. Hogy miért fontos ez nekünk most így a hulladékszelektálás kapcsán, az pedig az, hogy a vörösiszap így nátriumhidroxidot tartalmazva veszélyes hulladék. Az otthonainkban is vannak veszélyes hulladékok, bár erről annyi szó nem esik a szelektálás során, mint a nem veszélyesről, mint például a papír, az alumínium, vagy bármilyen más egyéb hulladék. Illetve a nem veszélyes hulladékok terén még vannak a komposztálható szerves hulladékok is. A veszélyes hulladékoknak a definíciója az, ami az élővilágra, főként az emberre és a környezetre közvetlenül vagy közvetve káros hatást kifejtő hulladék. A háztartásokban fellelhető veszélyes hulladékok, azok maguk a veszélyes anyagok, vagy azoknak a csomagolása. Ilyen például a hipó is, vagy a különféle vegyszerek, és bármi hihetetlen, az olaj is a veszélyes hulladékok táborát erősíti. Magyarországon a veszélyes hulladékoknak csak néhány speciális gyűjtése lehetséges, ilyen például az elemé, amit a www.relám.hu-n meg tudtok tekinteni, hogy hozzátok legközelebb eső gyűjtőpont hol található, és itt le tudjátok díjmentesen adni a már nem használt és lemerült elemeket. A lejárt és felesleges gyógyszereket már kötelező átvenniük a gyógyszertáraknak, illetve a patikáknak is. Hiszen vannak azok a régi gyógyszeres dobozok is, azok az üvegcsék, a barna kis üvegcsék, ezek is tartalmaznak ugye gyógyszert, amik szintén veszélyes anyagok, veszélyes hulladékok. A sütőzsírokról ugye beszéltem, hogy ezek is veszélyes anyagok, ezeket külön edényzetbe kell gyűjteni, és leadhatóak a benzinkutakon. A benzinkutaknál tovább viszik magának a forgalmazónak, és itt bioüzemanyagot készítenek belőle, vagy bioadalékanyagot. Az akkumulátoroknak a leadása az úgy történhet, hogy a melléktermék és hulladékhasznosító vállalatok átveszik azt. Ezek rövidebb összefoglaló nyelven a mélytelep, illetve ezek a régi időkben 10-20 évvel ezelőtt sokkal népszerűbbek voltak, mint manapság. De hogyha már hulladékot szelektálok, akkor azt miért is, hiszen hányszor és mit lehet lényegében újrahasznosítani? Az acél, az alumínium, a réz és az üveg akárhányszor újrahasznosítható, illetve az újrahasznosított anyag minősége szinte megegyezik az újonnan gyártott anyag minőségével. A papír típusától függően 5-7 alkalommal újrahasznosítható csak,
de itt is érvényes az, hogy a repapír minősége egyenlő az új papír minőségével. A műanyagból készült tárgyakra sajnos ez már nem elmondható. A zacskók, palackok újrahasznosítást követően már új funkciót kapnak, ilyen például a ruha vagy bútorként. Azonban, hogyha ezek elhasználódnak, akkor következő alkalommal már ezek is a szeméttelepen fognak landolni. A műanyagoknak több fajtája, több típusát is meghatározzuk. Minden műanyag csomagoláson van egy apró 3 szög benne egy számmal. Ezek jelölik a típusát. Az 1-es, 2-es és 4-es, ezek a polietilén egyes fajtáit jelölik, ezek közül mindegyik újrahasznosítható. A 3-as, a polivinklorid, azaz a PVC, már nem újrahasznosítható. Az 5. a polipropilén, ez újrahasznosítható, és ezekből készülnek az ételhordók. Ezek tárolásra alkalmasak. A 6-os és 7-es, a polisztirolt nem hasznosítják újra, ahogyan az egyéb anyagokat sem. Lényegében azért, mert az újrahasznosításuk sokkal több energiával járna, mint sem, hogy megérné az. A kidobott műanyagok 19,9%-át hasznosítják csupán csak újra. A papírnál fontos megjegyezni azt, hogy nem minden papírt lehet a kartonosba dobni. Ilyen például a szennyezett papír, mint például a pizzás doboznak az a fele, ami olajos, vagy a blokkok, nyugták, hiszen ezek hőpapírok, és bár nevében azonos, de anyagában teljesen más, mint az általunk megismert papír. A kávéspoharakat, az elviteleseket, amik az automatákban vannak, ezeket szintén nem lehet a papírgyűjtőbe dobni, hiszen a külső borítása az ténylegesen papír, azonban belülről egy hőálló műanyag réteg borítja. A szennyezett zsebkendőt, főleg így a járvány ideje alatt sem szabad beledobni a papírhulladékgyűjtőbe. Akkor mi az, ami mehet? Lényegében minden olyan papír, ami mondjuk füzet, magazin, újságpapír, illetve a tiszta karton, amiket csomagolásra használunk. Az újrahasznosított papír alapanyag elkészítésével 75% víz és több mint 50% energia megtakarítást lehet elérni. Fontos szabályok vannak ám a szelektív hulladékgyűjtésben is, nem csak az, hogy mit dobunk bele, hanem hogy miként. Ugyanis a hulladékot, mielőtt belekerülne a hulladékgyűjtőbe, el kell öblíteni. Ez alól csak az olajos flakon a kivétel, hiszen itt nem szabad, hogy belejusson a csatornába az olaj, hiszen az károsítja a szennyvizet, a talajvizet, illetve a talajt is magát, ezért azt öblítés nélkül bele kell dobni a műanyagosba. Azért van szükség az elöblítésre, ugyanis Magyarországon a hulladékválogató üzemekben emberek dolgoznak, illetve csökkenteni kell ezáltal a fertőzés veszélyt, illetve nem szabad, hogy egymást szennyezzék a hulladékok, mert akkor ismételten nem tudják azokat felhasználni, illetve újra használni. A másik fontos dolog, hogy tapossuk azt az adott hulladékot, mielőtt behelyeznénk a hulladékgyűjtőbe, mert ismételten, hogyha például a teljes kartont vagy egy üveg vizet nem taposunk össze, akkor a benne lévő levegőt is elszállítja a kukásautó, ami szintén nem éri meg, hiszen hogyha összenyomjuk, összetapossuk ezeket a hulladékokat, akkor sokkal több fér bele a kukásautóba. Bontsuk szét! Ez egy nagyon fontos dolog, ugyanis keleten már így az egyik ottani város konkrétan 40 darab hulladékot különböztet meg. Így a helyiek addig bontják az adott hulladékot, míg valamelyik a 40 kategóriába bele nem fér. Előfordul, hogy egy adott termék csomagolása több különböző anyagból tevődik össze, ilyen például a joghurtos pohár. A tetejét, hogyha tiszta, akkor beledobhatjuk a fémesbe, viszont a csomagolás műanyag részét ellenőrizve, hogy melyik csoportba tartozik, szintén bedobhatjuk a műanyagosba. Miért fontos jól csinálni?
Azért, mert az újrahasznosítás üzlet. Akkor történik meg, ha valakinek megéri. Nem nekünk fogja közvetlenül megérni, hanem majd a jövőben, illetve a vállalatoknak érik meg, hiszen mi ingyen adjuk oda nekik csak az elszállítást kell kifizetniük, így jutnak szintén nyersanyaghoz. A mindennapokban pontosan ezért fontos, hogy megfelelően szelektáljunk, a szabályokat betartva. Amit nem kell kidobnunk a szelektív hulladékgyűjtőbe, az a szerves hulladékok, mert ezeket komposztálhatjuk. A folyamat során a szerves anyagok bomlásnak indulnak és oxidálódnak, miközben humusz, széndioxid és ásványi anyagok keletkeznek. Ezeket utána fel tudjuk használni a talaj minőségének javítására is. Nagyon fontos, hogy csak szerves hulladékot lehet komposztálni. Van olyan 5 dolog, amire igazából senki nem gondol, vagy lényegében olyan dolog, ami mellett így elmegyünk. Ezek például a régi fűszerek, amik ízüket vesztették, szintén bekerülhetnek a komposztálóba. A tejtermékek, hogyha apránként adagoljuk azokat, jól elkeverjük a komposztba, szintén belekerülhetnek. A konyharuha, hogyha 100% lemből vagy pamutból van, akkor szintén bekerülhet, viszont itt arra kell figyelni, hogy apróra fel kell vágni azokat, hogy gyorsabban bomoljanak le. A bor és a sör esetében, hogyha már megsavanyodott a bor és a szénsavját elvesztette a sör, szintén bedobhatjuk a komposztba, hiszen ez nitrogénben gazdag, valamint a sör az élesztőt is tartalmaz, ami a mikróbák egyik kedvence. A parafadugót, ha már a bornál tartunk, szintén be lehet dobni a komposztálóba, viszont itt megint arra kell figyelni, hogy már ezt is műanyagból oldják meg, szintetikus anyagból, ezért mindenképpen ellenőrizzük, mielőtt bedobjuk azt. Az anyagok lebomlási ideje más, hogyha talajban, illetve a tengervízben állnak. Az alumíniumé így is elég sok, 10 és 100 év közé datálható, hogyha talajban temetjük el, és ott kezd el lebomlani. Ez tengervízben megemelkedik az 5-szörösére, konkrétan 500 év lesz a lebomlási ideje. A polisztirol, azaz a műanyag egyik fajtája, talajban és tengervízben is olyan 1000 év körül bomlik le. Az almahéj a talajban 3 hónap alatt, míg tengervízben 3-6 hónap alatt bomlik. Az újságpapír 6 hónap 10 év között bomlik le, illetve tengervízben 2 hónap alatt. Sokkoló tény, hogy az eddig valaha gyártott műanyag konkrét 100%-a még ma is létezik, hiszen még egyáltalán nem bomlott le. A kérdés már csak az, hogy ha mindenki szelektíven gyűjti a hulladékot, akkor megmenthetjük-e a Földet? A válasz az, hogy sajnos nem. Nem elegendő a háztartások maximális odafigyelésre arra, hogy szelektíven gyűjtse a hulladékot, hiszen a Földön lévő hulladékok majdnem 80%-át az ipari hulladékok teszik ki. Ezáltal ezeket csak szabályozással érhetnénk el, különböző rendeletekkel, és ez a politika is nagy befolyással lenne, hogy az ipar valamilyen módon szintén hozzájárulhasson a környezetvédelemhez. De akkor mégis miért érdemes elkezdeni ezt? Erre egy szó van csak, mégpedig a jövő. A jelenlegi helyzet egyre elszomorítóbb. Tengerek vannak teli mikroműanyagokkal, állatok nyelik le őket, élelem pusztul el a számukra, csak azért, mert az ember nem figyel oda a hulladék szelektálására, illetve arra, hogy ne termeljen fölöslegesen annyi szemetet. A kedvenc idézetem az, hogy a Földet nem apáinktól örököltük, hanem az unokáinktól kaptuk kölcsön. A jelenlegi állapot az kb. Így néz ki, a tengerek teli vannak úszó szemétszigetekkel. A műanyag hulladék problémájának végső szimbóluma pedig a nagy csendes óceáni szemétsziget. A sziget körülbelül 3-szor akkora, mint maga az egész Franciaországnak a területe, ugyanis 1,6 millió négyzetkilométerre datálható maga az úszó szemétsziget.
És hogy mi legyen a következő előadás témája, az a hulladékmentesség, ami mindezt, ha már kiszelektálta azokat a hulladékokat, amiket el tud vinni a kukásautó, akkor lényegében megtettünk mindent, amit tudunk. De van egy olyan dolog is, hogy a minimalista életmód, hiszen néha kevesebb több, valamint a környezetvédelem az EU-ban, hiszen ahogy mondtam, az ipar termeli a legtöbb hulladékot, ezért fontos, hogy olyan jogszabályokat hozzanak, amik az ipart is szűk keretek közé helyezi. Köszönöm szépen!